Sziasztok! A nevemet nem tudom még. Alkotói krízisben vagyok, hogy mi legyen a nevem a YouTube csatornámon. Most, ha jól tudom, még Hangos Jani a nevem, de ezzel indítanám. 3 opció közül válasszanak a nézőim a kommentekben, hogy mi legyen a nevem. Hangos Jani, Kangosz vagy Gabriel. Ez a 3 közül lehet választani, és várom a szavazatokat és az eredményeket. A mai videóban a magyar Ugarra leesett havon fogok feltúrázni egy dombra, amit itt láthattok. Ez most kicsinek tűnik, de higgyétek el, hogy ez azért egy kemény túra. Régen a Thai-box edzéseken minden szerdán erre a dombra futottunk fel. A Prime-omban megállás nélkül felfutottam. Azóta ezt nem biztos, hogy meg tudom csinálni, de ez nem most fog kiderülni. És itt vagyunk az aljába. Úgyhogy nagyon gyönyörű hóföldte tájak. Úgyhogy kezdjük is. 2026. január 5-e óta sajnos munkanélküli lettem. Ez itt is van az eredménye. Ez a munkanélküli flashek. És azon tanakodtam, ahogy ez kiderült, hogy én most munkanélküli leszek, hogy nekem ez mindig nagyon nehezemre esett, amikor úgy vagyok vele, hogy én csinálnám, meg én azért dolgoznék, nem lustálkodnék, és aztán mondjuk történik egy ilyen, hogy vége lesz egy munkahelyemnek akaratom ellenére, és nincs mit csinálni. Ezért most elhatároztam, hogy minden nap így több munkahelyre jelentkezek, de amíg nem sikerül, és akaratom ellenére lustálkodnom kell, addig quality munkanélküli time-ot fogok eltölteni magammal, mint például ez a szép túrázás a Királyi Magyarország 10 centis fehér leplén. És ezen kívül olyan programok vannak, programjaim a quality munkanélküli time-omba, hogy megtanulok spanyolul jobban, mert tudni illik, én éltem kint Spanyolországba, és tervezek is még kint élni Spanyolországba, úgyhogy elhatároztam, hogy ha legközelebb megyek ki, addigra nagyon szépen beszélgetni fogok az emberekkel spanyolul, és nem használva az angol nyelvet. És milyen jobb idő van erre, mint az, amikor vizsgai időszakban egy vizsgám van, mivel ugye még egyetemista vagyok. Vizsgai időszakban egy vizsgám van, és nincs munkahelyem, úgyhogy azt mondom, hogy ez pont erre az idő. Ezen kívül a gitártudásomat is elhatároztam, hogy fejlesztem. És most voltam például ezelőtt, mielőtt eljöttem túrázni, úszni, mivel most a triatlon sportba szeretnék betekintést nyerni. Nyílt titok, elfáradt a vállam. Nyílt titok, hogy jövőbeli célom az Ironman triatlon versenynek a teljesítése. Ez 3,6 vagy 8 úszás, 180 km biciklizés és 42 km futás.
Szerintem ezt 2030-ban fog erre sor kerülni. És ehhez az úszás tudásom még a béka feneke alatt van, úgyhogy azt nagyon kell fejleszteni. A bicikli meg a futás az jól megy, úgyhogy azzal nincs gáz, de majd fogok februártól tanárral úszni. Nagyon ajánlom mindenkinek az úszást, mert ha van sport, ami mindent átmozgat az emberben, akkor ez az. Ha valaki fit szeretne lenni, akkor az ússzon. Rendkívül jó sport az úszás. Csak nagyon nehéz elkezdeni, viszont ezzel az jár nekem, hogy nagyon nehéz elkezdeni, viszont befejezni, és az utána lévő érzés, az minden minden más sport utáni érzés lever. Az az elégedettség, amit érzel egy úszásedzés után, úgyhogy ezt nagyon tudom ajánlani, az úszást. A másik újdonsült dolog, most fejeztem be az Éhezők Viadala Aratás hajnala című könyvet. Fú, gyerekek! Olyan volt, hogy nagyon megfogott. 2-3 nap alatt elolvastam, egy könyvet nem kiolvasunk, hanem elolvasunk. Ezt édesapámtól tanultam. Tehát nagyon-nagyon jó volt. Bevallom őszintén, ez volt életem első olyan könyve, amit nagyon-nagyon élveztem, és izgultam, és szenvedéllyel álltam a könyvhöz. Nagyon sokat olvastam már, de most 2 éve kezdtem körülbelül, de ez volt az első. De ez azért volt amúgy, mert nagyon benne vagyok az Éhezők Viadala filmes lore-ban, tehát azt nagyon szeretem, 1000-szer láttam az összes részt, és ennek a filmje ugye még nem jött ki, és most volt először az, hogy elolvastam egy könyvet először, mielőtt megnéztem egy filmet, és majd novemberben fog kijönni ez a film, de ugye a könyv már kint van, úgyhogy izgatottan várom, és ezt mindenkinek ajánlom, hogy amúgy nem is tudom, mit ajánlok, mert nyilván az olvasást az ajánlom, de hogy lehet elérni ezt, hogy így érezz egy könyv. Hogy lehet elérni ezt, hogy így érezz egy könyv iránt? Ezt én sem tudtam eddig. Nekem ez kellett, hogy egy olyan könyvet olvassak, csak az, hogy ez nem egy gyakori szituáció. Találsz egy olyan még nem kijött könyvet, vagy filmet, aminél nagyon szereted a filmet, és a következő részt elolvasod könyvbe először, mielőtt megnézed a filmet. És ez annyira jó, hogy mindent először, az egész sztorit az agyadban elképzeled, mikor még azt se tudod amúgy, hogy mi van, te csak betűket olvasol, és az agyadat megtornáztatod azzal, hogy egy egész világot kitaláljon, szereplőket, hogy néznek ki, meg hasonlók. Nem vagyok én Albert Einstein, de ez biztos jót tesz az agyadnak, ha így megtornáztatod, hogy ilyen sztorikat olvasol, ilyen forgatókönyveket. Úgyhogy ez biztosan... Majdnem most megtámadott egy kutya. Nagyon keményen nézett ki. Tehát ez biztos, hogy nagyon jót tesz az agyadnak, a kreativitásodnak és minden egyéb. Van bennem egy háború a pszichológiai per önfejlesztő könyvek és a sztorik, a kitalált regények között, hogy melyiket éri meg olvasni jobban. Én igazából csak ilyen
önépítő, úgymond Sigma könyvekkel kezdtem. És azt kell, hogy mondjam, hogy utána meg áttértem a regényekre, és azt kell, hogy mondjam, hogy szerintem nem nagyon lehet választani, hogy csak ez vagy csak az. Elfáradt a kezem. Szóval én annak a híve vagyok, hogy mind a kettőt olyan eloszlásban, hogy mondjuk 2 regény, egy how-to, egy tutoriálkönyv. Még 2 regény, még egy tutoriálkönyv. Nekem ez bejön most. Jól érzem magam így. Úgyhogy, ja, olyan regényeket kell olvasni, hogy lekössön és érdekeljen, ami kapcsolódik valami olyan filmhez, vagy valami olyan másik könyvhöz, amit régen olvastál, aminek szenvedéllyel állsz a sztoria felé. Tehát, hogy érzelmeket vált ki belőled a sztori, a lore, a történelme, és akkor ott fogsz ragadni, és akkor, hogyha szereted a sztorit, akkor meg leragadsz az olvasásnál. Úgyhogy nekem most ez a felfedezésem, és ezt tudom ajánlani mindenkinek. Felértem a tévétoronyhoz. Wow! Nézzétek! Ott van lent a városom. Ott lent, bár annyira nem látszik. Annyira nem látszik. Mindig ezt a tévétornyot kellett megérintenünk. Thai-box edzésen, amikor felfutottunk ide a domb tetejére. Megérintettük. Itt vagyunk a domb tetején. Legkomolyabb kilátásokba. Mindig ezen a kövön pihentem, miután felértem itt a rúthoz, oszlophoz, úgyhogy ezt most is meglépjük. Itt vagyunk, felértünk a tetőre, és ennek a videónak az összefoglalását annyiban ki tudom fejezni, hogy amikor nincs ráhatásod valamire, akkor próbálj meg abból főzni, ami van. És mindenkinek ugye más nehézségei vannak. Nekem ez a semmittevés, ez nagy nehézségem. Sokkal jobban szeretek elfoglalt lenni. De akkor a semmittevést megcsinálom olyanná, hogy ne legyen semmittevés. És a túrázás nem semmittevés. Az edzés nem semmittevés. Tehát a tanulás sem semmittevés. Tehát mindig lehet kitalálni valamit. Tudsz például még megtanulni, nem tudom, botot faragni. Gondolj bele, hogy milyen menő lehet, hogyha mondjuk meg tudod tanítani a fiadnak, hogy kell botot faragni. És aztán a fiadnak teljesen egyértelmű lesz, hogy az apja tud botot faragni, elmegy a suliba, már ő is tud, és aztán elkezd botot faragni a suliba. A barátai megkérdezik, hogy hát de te honnan tudsz botot faragni? Mondja, hogy hát az apám tud. És ő honnan tud? És aztán elgondolkozik a fiú, és rájön, hogy hát honnan tudna az apám botot faragni? Onnan, hogy megtanult új dolgokat. Mennyivel érdekesebb, tehát szerintem annyival
érdekesebb tud lenni egy ember, hogyha vannak ilyen random skijei. Tehát valaki random tud egykerekes biciklizni. És akkor úgy ismered azt az embert, hogy aki tud egykerekes biciklizni. Ezeket az időket, amikor nincsen az embernek dolga, az a legjobb, ha ez akaraton kívül van. Ilyenkor is lehet hasznosan használni az időt és új dolgokat tanulni. Mert sosem tud mindenki mindent. Na tehát, ennyi volt a mai videó. Kommentekbe várom a névválasztás lehetőségeket. Kangosz, Gabriel vagy Hangos Jani. Előre szólok, hogy a Gabriel az valószínűleg valamilyen Gabriel vlog vagy hasonlók lesznek, mert a Gabriel az biztos, hogy foglalt, és akkor senki nem fog megtalálni. Tehát valami olyan név kell, ami egyedi. Szóval a Gabriel az nem lesz a lehető legjobb opció szerintem. De ezt rátok bízom. Mindenki írja le, hogy szeretné, hogy hívjanak. És következő sportolós, akár ilyesmi, és még nem tudjuk milyen videókkal fogok előrukkolni, de maradjatok itt, mert meg fogom váltani a magyar YouTube-ot. Ezt foglaljátok írásba, úgyhogy találkozunk legközelebb. Én Gabriel, Hangos Jani, Kangosz voltam. Sziasztok!